Radicsné Szerencsés Teréziának, a Kiskürösi Egy Minéhai Intézmény vezetőjének nevét őrzi a Szerencsés Teri versmondó verseny, amelyet az intézmény idén online formában hirdetett meg. Az iskola pedagógusai ezzel a versennyel igyekeznek méltó emléket állítani volt kollégájuknak. A versenyre sajátos nevelési igényű gyermekek videóit várják, a téma idén az évszakok. A zsűri személye egyenlőre meglepetés, azonban a szempontok évről évre egységesek. Mindig fontos, hogy a zsűriben logopédus és gyógypedagógus mindenképpen legyen. Ugye sajátos nevelési igényű gyerekekről beszélünk. Én azt gondolom, hogy értékelni fogják majd az előadás módját, természetesen, hogy kötődik az évszakokhoz, tehát hogy a témánál maradjon az a vers, illetve a pontos és a szöveghű előadásmódot is. Az esélyteremtés szempontjából kiemelt fontosságú, hogy a sajátos nevelést igénylő gyermekek minél több versenyen vegyenek részt. Nagyon sok verseny van, én azt gondolom, a tehetséges gyerekek számára, és most már a köztudatba beépültek az EGMI által szervezett versenyek, amelyek kimondottan a sajátos nevelési igényű gyerekeknek szóltak. Most, és még szólnak is, hiszen most volt vége az ünnepáró rajzpályázatunknak, már megvan hirdetve ugye a Szerencsés Teri Szavaló verseny, de ott a szépíró verseny, vagy a hajtás-pajtás sportverseny. Tehát én azt gondolom, hogy az kiemelten fontos, hogy a sajátos nevelési igényű gyerekek, akik egyébként a hétköznapban kevésbé tudják megmutatni a tehetségüket, az ügyességüket, ezeknek a versenyeknek a révén viszont komoly megmérettetésen esnek át, és nagy sikerélményük van. A sajátos nevelési igényű gyermekek segítséggel ugyanúgy képesek megtanulni egy verset, mint az átlagos képességűek. A projektoktatás, a kooperatív tanulás és a lépésről lépésen módszer. Ez kiegészül az alsó tagozaton a fonomimikával, autizmussal élő gyerekek esetében pedig az autizmus specifikus módszerekkel. Tehát azok a korszerű tanulás szervezési eljárások, amikkel ezek a gyerekek tanulnak, szerintem hozzásegíti ezt a fajta tanulási technika elsajátítást is, és akár egy sikeres szavalatot is. Bár a befektetett energia az integráltan nevelt gyermekek esetében több, mint egy átlagos képességű gyermek esetében, de a sikerélmény hatalmas motiváció számukra.